Egy kis szív történetem. Volt egyszer egy kis piszkos szív, amely egy piszkos szívekkel teli városban élt. Ez egy olyan ember szíve volt, aki bűnt követett el Isten ellen. Bűn minden, ami nem tetszik Istennek. Például a hazugság, a lopás, az engedelmetlenség, a harag és a gyűlölet. Időnként a kis szív egy pillanatra őszintén elgondolkodott. Ilyenkor felismerte, hogy gyakran tett rosszat. De azután nagyon gyorsan eszébe jutottak a mentségek, és ezt gondolta magába. A többi szív a városban ugyanezt teszi, mint én, és ugyanolyan piszkos. Piszkos szívek városa körül volt egy széles, mély árok. A piszkos szívek városából tehát senki sem tudott kijönni. Sokan próbálkoztak teljes erőből, de bármennyire is igyekeztek, senkinek sem sikerült. Akkor Isten elküldött egy tiszta szívet a piszkos szívek városában. Ez a szív fia a Jézus Krisztus szíve volt. Ő sohasem hazudott és lopott, és más sem tett soha, ami Isten szemében bűn volt. Jézus Krisztus szerette atyát, és mindig engedelmeskedett neki. A piszkos szívek természetesen észrevették, hogy a tiszta szív egészen más, mint ők. Mert a tiszta szív mindig arra emlékeztette őket, hogy ők maguk milyen piszkosak. Ezen annyira feldühödtek, hogy egy napon elhatározták, hogy megölik a tiszta szívet. Amikor megölték a tiszta szívet, valami különös dolog történt. A szívből vér folyt ki, ami híddá változott. A vérből lett híd széles, mély árok felett átévelve kivezetett a piszkos szívek városából. Aki használni akarta ezt a vérhidat, annak kérnie kellett Jézus Krisztust, hogy bocsássa meg a bűneit. És ezt sok piszkos szív megtettem. Bocsánatot kértek Jézus Krisztustól. Ezzel átjutottak a vérhídon, és olyan ragyogó tiszták lettek, mint az Úr Jézus szíve. A kis piszkos szív ugyanolyan tiszta akart lenni, mint a szívek a széles, mély árok túloldalán. De túlságosan büszke volt ahhoz, hogy bocsánatot kérjen az Úr Jézustól. Ezért nem tudott átjönni a hídon. Így a kis piszkos szív megpróbált átmászni a széles, mély árkon, de az árok falai túl magasak voltak. Megpróbálta átugrani az árkot, de az túl széles volt. Bármit is tett a kis piszkos szív, nem sikerült átjutni a másik oldalra. Egyszer egy másik piszkos szív azt mondta neki, hogy csak akkor juthat valaki a tiszta szívek városába, ha többé semmi rosszat sem tesz vagy gondol. Most ezt próbálta teljes erejéből a kis piszkos szív. Ettől kezdve nem akar többé lopni, nem akar többé hazudni, nem akar többé engedetlen sem lenni. Elhatározta, hogy mindig becsületes, segítőkész és engedelmes lesz. De ez sem sikerült a kis szívnek. A kis szív vágyakozva nézett át a tiszta szívek városa felé, hiszen ő is olyan szívesen lenne ott. Ezért a kis szív elhatározta, hogy megkérdez egy tiszta szívet, hogy hogyan juthat a széles, mély árok túloldalára. Tiszta szív elmondta neki, hogy a vérhíd az egyetlen út, amely a tiszta szívek városába vezet. Ekkor végre úgy döntött a kis szív, hogy átmegy az Úr Jézus vérhídján. Így imádkozott. Úr Jézus Krisztus, kérlek, bocsásd meg a bűneimet, és ajándékozz nekem tiszta szívet. Te is imádkozhatsz ugyanúgy, mint a kis szív, hogy bocsássa meg Jézus Krisztus a bűneidet. Akkor a te szíved is ugyanolyan ragyogó tiszta lesz, mint az Úr Jézusé. Miután a kis szív befejezte az imádkozást, már valóban nem volt többé piszkos, hanem egészen tiszta lett.
Most már a tiszta szívek városában volt. Amikor a kis tiszta szíve egyszer vétkezett, piszkos foltok keletkeztek rajta. Ezen nagyon elszomorodott. A kis szív ekkor azt tette, ami egyedül helyes. Elmondta az Úr Jézusnak mindent, ami történt, és bocsánatot kért tőle. Ezen kívül arra is kérte Jézus Krisztust, hogy segítsen neki, hogy mindig teljesíteni tudja Isten akaratát. Ekkor eltűnt minden csúnya folt. A kis szív újra egészen tiszta lett, és ezért megtelt örömmel és hálával. Most már tudta, hogyan maradhat tiszta örökre. A kis szív gyakran gondolt régi barátaira, akik a piszkos szívek városában laktak. Elhatározta, hogy elmegy hozzájuk, és beszél nekik a tiszta szívek városáról, és az útról, amely oda